orosz repülővel érkezett Marko Milicev Belgrádba a Nikola Tesla reptérre. A rendőrségi felvétel egyes részeit elhomályosították, azonban a gyanúsított arca tisztán kivehető. A szökevény lesütött szemekkel, lecsüggesztett fejjel szállt ki a gépből. A szerb csendőrök egy fekete terepjáróba tuszkolták, majd börtönbe szállították. Miután a szerbiai hatóságok és az Interpol is körözést adott ki Milicev ellen, augusztus 29-én le is tartóztatták Kínában. Mivel nem rendelkezett megfelelő okmányokkal az ott tartózkodáshoz, a távol-keleti ország kiutasította, így anélkül, hogy kiadatását kérték volna, megérkezett Szerbiába. A gyanú szerint július 25-én Belgrádban a Brankov hídon gépkocsijával halálra gázolta Luka Jovanovicsot, majd elmenekült a helyszínről, két héttel később pedig Törökországba szökött. A gyanúsítottat közlekedés biztonsága elleni súlyos bűncselekmény elkövetéséért, illetve cserbenhagyásos gázolásért körözték. A büntettért 8 év börtönbüntetést kaphat. A legrövidebb időn belül ki kell, hogy hallgassa az ügyészség.